Rádai Andrea, Róka Zsolt a Margit szigeten. Harmadik fejezet, amelyben felbukkan Sári és Joli, majd egy kis sajtos párizsi. Egy kora nyári délelőtt Róka Zsolt álmosan kukucskált ki az odújából. Szép idő volt, de egy kicsit hűvös, alig lézengtek a strandon. Róka Zsolt ritkán hagyta el az otthonát strandszezonban napközben. Nem szeretett emberek, vagyis a felnőttek előtt mutatkozni, akik általában sipítoztak egy róka láttán, és elkezdték seprűvel kergetni, vagy a táskájukkal csapkodni. Ha nagyon muszáj volt kimozdulnia, Róka Zsolt felvett egy műszörmekabátot, mert abban kutyának nézték. Most is csak körül akart nézni a rejtekéből. Nem messze tőle egy család telepedett le, anya, apa és két kislány. A lányok törölközőbe csavarva diderektek, a szájuk kék volt a hidegtől. Vissza akarok menni a vízbe, mondta a nagyobbik, a barna hajú, akit Jolinak hívtak. Én is, mondta a kisebbik, a vörös hajú, akit Sárinak hívtak. Jó, csak először egyetek valamit, felelte az anyukájuk. És ekkor elővett egy óvjuk a környezetünket feliratú nejlonszatyrot, tele szalvétába csomagolt szendvicsekkel. Róka Zsolt rögtön tudta, mi lapul a félbevágott zsemlék között. Sajtos párizsi! Imádta a sajtos párizsit. Pedig az anyukája sokszor mondta, hogy abba még denevérszárnyat is raknak, és hogy nem szabad sokat enni belőle, mert egészségtelen. Szóval Róka Zsolt azonnal megérezte, hogy a két kislány sajtos párizsis szendvicset majszol. A következő pillanatban pedig már azon kapta magát, hogy veszi a műszörmés kabátját, és mászik ki az odújából. Nem tudta még, hogy mit fog tenni, csak azt, hogy közel akar kerülni a párizsi szendvicsekhez. De aranyos kutyus, mama, oda mehetünk hozzá? Kérdezte Sári. Jé, hogy kerül ide egy kutya? Különös, mondta az anyukája. Menjetek nyugodtan, de ne túl messzire. Oké, Zsoki, kiáltott Sári. Gyere, Joli, te is! Sári és Joli lassan közelített a kutyának látszó rókához. Szia, kutyus, megsimogathatunk? Kérdezte Joli. Róka Zsolt elhatározta, hogy őszinte lesz. Simogassatok, csak hogy én róka vagyok. De ez titok. És egy pillanatra kidugta a farkát a kabát alól. Tényleg? És milyen cuki róka vagy? Engem Sárinak hívnak. És téged? Zsolt vagyok, Róka Zsolt, és nagyon szeretem a sajtos párizsit. Én meg Joli vagyok, és nagyon szeretem a zsiráfomat, szorította magához Joli a plüss zsiráfját. Képzeld, mi épp sajtos párizsis szendvicset eszünk, lelkendezett Sári. Tudom, nyelt nagyot Róka Zsolt. Kérsz? Kérdezte Joli. Igen, merett Róka Zsolt a sajtos párizsi szendvicsre. Joli Róka Zsolt elé tartotta a szendvicsét. Zsolt mohón befalta. Az enyémet is kéred? Kérdezte Sári. Jó lenne. Róka Zsolt, Róka Zsolt, Róka Zsolt! Ugrált Sári örömében. Hozzunk még? Róka Zsoltnak kikerekedett a szeme. Alig hitt a fülének. Tényleg? És nagyot nyelt. Hoznátok még? Sári és Joli visszaszaladtak a szüleikhez. Aranyos a kutyus? Kérdezte az anyukájuk. Kérünk még szendvicset? Kiáltotta válasz helyett Joli. Már meg is ettétek? Ráncolta a szemöldökét az apukájuk. Szalám is jó lesz? Nem, Párizs is kell, felelte Sári. És mama, játszhatunk még egy kicsit a kutyával?